Na sziasztok! Na ilyen, amikor nem lágyindításos egy gép, egy pillanat alatt ráadja a motorra a teljes kraftot, és az egy ilyen ütésszerűen indul el. Hát láttad, hogy még meg is mozdult az asztalon egy gép, szerintem szerintem egy centit így arrébb mozdult. Ez több szempontból sem jó. Egyrészt nem tesz jót a motornak, amikor így a teljes erő egyszerre rászabadul. Nem tesz jót főleg a motor csapágyainak, hiszen egy ütésszerűen jön meg az erő, és nem tesz jót az elektromos hálózatnak sem, hiszen az ilyen szénkefés motorok az induláskor a névleges áramerősségnek akár a kétszeresét is fel tudják venni. Ebben a gépben egy 8 amperes 1800 wattos motor van, de simán előfordulhat, hogy az indítás pillanatában akár a 16 amperes kis megszakítót is leveri. Ez itt nálam nem szokta, egyébként itt a műhelyben egy 20 amperes van pont ezért. Igazából ez a gép nekem mindenben megfelel, ahogy nem tudom, láttátok-e a róla készült videót, nemrég ment ki, ide berakom. Abban is elmondtam, hogy ez az egy problémám van vele, hogy nincs benne ilyen lágyindító elektronika, és már akkor is mondtam, hogy megrendeltem egy postaköltséggel együtt 3000 forintos cuccot, ez az, amit be fogok szerelni, és azzal megoldom ezt a problémát, és akkor szépen így 1 másodperc alatt fog felfutni a motornak a fordulatszáma, ezáltal kímélve az áramhálózatot, meg a motort, meg a csapágyait is. Ebben a videóban ez fog történni, tartsatok velem ma is! De ez a videó nem csak erről a fűrészről szól, hiszen ugyanilyen módon lehet gyakorlatilag bármilyen szénkefementes motorral működő elektromos berendezésbe ilyen lágyindító elektronikát beszerelni. Nyilván az a más kérdés, hogy hogyan fér el, mert ennek a gépnek itt belül van ez a kapcsolódoboza, valószínűleg ebbe bele fog szépen férni ez a lágyindító elektronika, és más gépeknek viszont a kapcsolója nem így van elhelyezve, és ott nem tudod rejtett módon beszerelni, de igazából nagyon sok esetben valahogy megoldható. Az elv az ugyanaz, más gépeknél is, nyilván én most konkrétan ezen fogom tudni megmutatni a dolgot. Már itt a videó elején nagyon fontosnak tartom elmondani, hogy senkinek nem javaslom, hogy ezt utánam csinálja, ugyanis az elektromos áram veszélyes, akár életveszélyes is lehet, hogyha nem vigyázol, és ráadásul, hogyha nem jól szereled be, akkor akár a gépben is okozhat problémát, akár el is romolhat tőle a gép, és az biztos, hogy garanciavesztést jelent. Szóval, még egyszer mondom, senkinek nem javaslom, hogy ezt utánam csinálja, bízd inkább szakemberre, hogyha nem értesz az elektromos áramhoz. Hogyha viszont mégis belevágsz, akkor azt vedd figyelembe, hogy ezt csak is a saját felelősségedre teheted. Én nem bíztatlak rá, hogy ezt utánam csináld, mert veszélyes lehet. Hogy mi ez a cucc? Ez egy olyan kis elektronika, amit, hogyha beiktatunk a bejövő áram és a gépnek a motorja közé, akkor előidézi azt, hogy nem egy pillanat alatt fog a motor a teljes teljesítménnyel elindulni, hanem egyfajta késleltetést iktat be ez a berendezés, ezt angolul soft startnak, tehát lágyindításnak hívják. Körülbelül így 1 másodperc alatt fog felfutni a motornak a fordulatszáma, és ezáltal kíméli a motort is, meg az elektromos hálózatot is. Hogy pontosan mi van a belsejében, azt nem tudom, sajnos annyira én sem értek az elektromossághoz. A lényeg az, hogy ez egy 2000 forintos cucc, 3000 forintért itt volt postaköltséggel együtt. Hozzáteszem, hogy emiatt különösen nem értem, hogy egy ilyen komoly, minden szempontból megfelelő
paraméterekkel rendelkező gépből miért kellett kispórolni egy ilyen olcsó alkatrészt, hogyha ezt a kiskereskedelemben én 2000 forintért meg tudom venni, akkor a gyártó az biztos vagyok benne, hogy nagy tételben maximum 500 forintért be tudná szerezni, és az érdekes, hogy például a DeWalt-nak a 200-300 ezer forintos asztali körfűrészeiben sincs ilyen lágyindító elektronika. Nem értem, hogy ezt miért spórolják ki belőle, amikor tényleg pár száz forinttal, vagy maximum egy ezressel dobná meg a gyártó számára a bekerülési költséget. Na mindegy. A lényeg az, hogy én most megcsinálom, és hogy megelőzzem a kérdéseket, hogy adjak linket, hogy hol vettem ezt az elektronikát, hát ugyanúgy, ahogy én is, ugyanúgy ti is meg tudjátok keresni a Google-ben, írd be, hogy lágyindító elektronika, vagy lágyindító relé, és lesznek találatok. Ahhoz, hogy egyszerűbben megértsük, hogy hogyan érdemes bekötni, a neten találtam egy ilyen ábrát. Ezen viszonylag jól kivehető a bekötésnek a módja. Ugye ezen a kis kütyűn 3 vezeték van, egy piros, egy fekete és egy kék. Végül is ez az ábra nem volt teljesen megfelelő az általam vásárolt elektronikához, de ahogy a képen is látható, ezen is és a más típusúakon is mindig rajta van egy kapcsolási rajz, ahogy be kell kötni. Mindig azt kell figyelembe venni. És ahhoz, hogy ne kelljen össze-vissza vagdalni, meg szigetelő szalagozni a vezetékeket, ebben a ilyen krimpelő készletben lévő tartozékokkal fogom megcsinálni. Ilyen, mutatom, ilyen csúszó sarukat fogok a vezetékek végére rászorítani, és akkor ezzel szépen oldható módon össze lehet majd dugdosni a vezetékvégeket, és akár, hogyha úgy ítélem, hogy ki akarom szerelni a rendszerből ezt a kis elektronikát, akkor gyakorlatilag roncsolás nélkül a széthúzással és azokat a helyükre újra visszadugással vissza tudom majd állítani az eredeti állapotot. Ez a terv. Nézzük akkor, hogy a valóságban hogyan is néz ki a történet, mert hát attól tartok, hogy ugye ezen a rajzon ugyan meglehetősen egyszerűnek tűnik a történet, de ott, amikor majd itt a kapcsolóba kibemenő vezetékkuszaság elénk tárul, akkor majd azért egy kicsit jobban el kell majd gondolkozni, hogy tulajdonképpen mi is a hova menés, úgyhogy nézzük. Ja, hát természetesen ahhoz, hogy biztonságban dolgozhassunk, ahhoz a gépet áramtalanítani kell, tehát mindenképpen ki kell húzni a konnektorból, hogy még csak véletlenül se történhessen semmi baleset. Úgyhogy így most nincs áram alatt, és akkor itt van bent a kapcsolónak a háza, és itt kívülről 4 csavar tartja ezt a kapcsolót, ezt a 4 csavart kell először eltávolítani. Majd pedig itt a motor felé menő vezeték részt leszorító csavarokat is kilazítom, majd meglátjuk, hogy tudunk normálisan itt hozzáférni ennek a kapcsolódoboznak a belsejében található vezetékekhez. Érdemes, mint mindig, valami kis dobozkába gyűjteni a csavarokat, meg apró alkatrészeket, hogy ne vesszenek el. Na, kiszereltem a kapcsolót. Hát ahogy mondtam is, így már mindjárt sokkal bonyolultabbnak néz ki, hogy ugye a kapcsolón keresztül megy az egész. A lényeg, hogy ugye ide készítettem is egy ilyen külön kis rajzot, hogy melyikre milyen végződést kell nyomjak, mivel a bemenő, a kapcsoló után úgymond meg kell csapolni, oda készítek egy olyan kis dupla vezetéket, amivel úgymond el lehet osztani ketté az egyik csatlakozót,
és akkor ennek a mindhárom végére pedig rá fogok nyomni 3 megfelelő ilyen csúszósarut, és akkor majd mutatom, hogy utána melyik hova megy a kapcsolón. Na, így csinálom a kis elosztót, hogy itt van ez a krimpelőfogó, ugye ezzel egyrészt le lehet csupaszítani a vezetéket a megfelelő hozban, ezzel itt be lehet állítani, hogy milyen hosszan akarod lecsupaszítani, és akkor így lehúzza róla ugye a szigetelést. És akkor ezt a kettőt így egyesítjük egy ilyen dugóban. És akkor itt ennek a fogónak, ugye itt vannak ezek az összenyomó részei, ezzel úgy kell összenyomni ennek a dugónak itt a nyakát, hogy közben bele van dugva a rézvezeték, és így megszorítja. És akkor a másik 2 végére pedig azt írtam fel, hogy 2 darab ilyen, tehát mindegyikre egy ilyen apa csatlakozót kell rányomni. Úgy, tehát itt van ez a kis elosztónk, és ugyanígy rányomtam ennek a kis elektronikának a vezetékeire is egy-egy ilyen kis csatlakozót, a pirosra és a kékre egy-egy anyát, a feketére pedig egy-egy apát. Na, hát most egy kicsit kusza a történet, mert itt a színek nem egészen egyeznek, mert hát nagyon érdekes, hogy ugye ide az elosztó, az ide a barna a barnához, tehát a motor felé menő barna vezeték helyére, amin egyébként így egybe van ezzel a fekete vezetékkel, tehát így ez a 2 vezeték egy ilyen csúszósarúra van kötve, ahonnan azt lehúzod, oda rá kell csúsztatni ezt az elosztót, amit csináltunk, és akkor annak az egyik oldalára megy rá ez az eredeti barna-fekete vezeték, ahhoz, hogy ez érdekes, hogy ez a gyári csúszósaruk, ezek egy kicsit lazábbak, úgyhogy jól tartson ahhoz. Így ezzel a fogóval egy kicsit megnyomom, hogy szorosan fogja az én csúszósaromat, és akkor erre így vissza lehet húzni ezt a gyári ilyen kis szigetelést, és akkor a másik oldalára pedig jön a kék vezetéke ennek a lágyindító relének. Na, ez is elvett ilyen haza. Jó, és akkor erre már az előbb ráhúztam egy ilyen kis zsugorcső darabot, hogy ez itt ne szabadon kolbászoljon itt a kapcsolódobozba, mert akkor így esetleg zárlatot is okozhatna, úgyhogy ezt a kis zsugorcső darabot gyorsan rámelegítjük egy hőlégfúvóval. Amúgy ezt a zsugorcső készletet is a Lidlben vettem nem olyan régen, nem emlékszem már mennyi volt, de hát baromi sok van benne, úgyhogy ez ilyen dolgokra nagyon sokáig elég lesz. Óvatosan, hogy mást ne éri meg a vezetéknek a szigetelését se olvaszd el. Ennyi. Ez így már védve van, nem fog tudni semmivel érintkezni. A következő lépésünk pedig az, hogy itt ezt a másik
vezetéket, ami szintén ilyen dupla, ami a motor felé menő kék vezeték, ami szintén így egybe van egy csúszósarun egy fekete vezetékkel, ennek a kis sárga izének a fekete vezetékével, azt kell másodszorra lehúzni, és akkor a fekete vezeték megy ide bele a motor felé, ezt megint megnyomom a fogóval, hogy szorosan tartson, és akkor jön rá ez az eredeti nyári szigetelés, és akkor a piros vezeték pedig ide ennek a helyére. Jaj, és akkor, ha minden igaz, akkor ez a kis elektronika, ez itt valahol el fog férni bent a kapcsolónak a dobozába, remélem. Majd mindjárt meglátjuk. És a biztonság kedvéért, hogy ez se érjen hozzá semmihez, ezt is becsomagolom valami nylon zacskóba, vagy valamibe, és akkor úgy fogom majd elrakni. Így visszatuszkoltam, visszahúztam a vezetéket, meg így bele tuszkoltam mindent ide ebbe a dobozba, úgyhogy most jön az, hogy az innen kiszedett csavarokkal ezt a kapcsolót vissza kell rögzíteni a helyére. És akkor végül itt hátul ezek a kábel leszorítók, amiket szintén kiszedtem, azok is visszajönnek a helyükre. Arra érdemes figyelni ezeknél a műanyagba csavart, ilyen facsavar jellegű csavaroknál, hogyha nem akar szépen a helyére menni, akkor nem szabad erőltetni, mert akkor elkezd új menetet vágni magának, hanem inkább óvatosan úgy kell a helyére bekapatni a menetét, hogy az szépen könnyedén menjen a helyére, mert akkor tudhatjuk, hogy akkor ugyanabba az eredeti menetbe kapott bele, mert hogyha minden becsavarásnál egy új menetet vágatunk ebbe a puha műanyagba a csavarnak a menetével, akkor egy idő után, néhány becsavarás után már így valójában kimarja a furatból, vagy hát a lyukból az anyagot, és akkor nem fog rendesen tartani, tehát törekedni kell rá az óvatos becsavarással, hogy lehetőleg ugyanazt az eredeti menetet kapja el, és úgy menjen vissza a helyére. Elvileg kész. Ahogy a mondás tartja, most ugrik a majom a vízbe. Egyébként nem tudom, hogy tudjátok-e, hogy ez a mondás honnan ered. Hát onnan, hogy amikor az orosz űrprogramban a Lajka kutya után a következő élőlényt nevezték ki még az ember előtt kísérleti űrhajósnak, akkor az egy majom volt, és
Amikor visszatért az űrkabin, akkor hát ugye nem tudhatták még előre pontosan, hogy milyen állapotban lesz a szerencsétlen majom. Ugye az volt a teszt lényege, hogy az emberhez hasonló élőszervezet túléli-e az űrutazást abban a formában, azon a színvonalon, amit akkor tudtak. És hát amikor ez a leszállás volt, ugye az orosz űrkabinok nagyon sokáig a tengerbe, vízbe csapódtak be, akkor mondták azt, hogy nyilván nem ez volt a konkrét szóhasználat, hogy ugrik, hanem most esik, vagy gondolom valami ilyesmi volt, nyilván oroszul, hogy most esik a majom a vízbe, most fog kiderülni, hogy tulajdonképpen milyen eredménnyel dolgoztunk, és lehet-e majd embert küldeni az űrbe, tehát hogy most derül ki, hogy jól dolgoztunk-e, tulajdonképpen ennek a szinonimája ez a mondás, de a lényeg, hogy hát most tényleg kiderül, hogy jól dolgoztunk-e, és ha jól dolgoztunk, akkor nem olyan hirtelen egy rántással fog elindulni a gép, hanem szépen lassan, nem fog füstöt okádni, meg felrobbanni, meg nem fogja leverni a biztosítékot, mert ez mind azt mutatná, hogy valamit elcsesztünk, hanem ha szépen fokozatosan elindul, akkor jól dolgoztunk. Kicsit izgulok, na nézzük. Hát végül is a lágyindítás megvolt, hogy közben miért hunyorog a lámpa, azt nem tudom. De tulajdonképpen amit el akartunk érni, hogy szépen ne egy pillanat alatt, hanem fokozatosan, 1-2 másodperc alatt fokozatosan gyorsulva induljon el, az megtörtént. Úgyhogy én a munkát befejezetnek nyilvánítom, remélem, hogy tudtam ebben a videóban is hasznosat mondani, azzal együtt még egyszer mondom, hogy senkinek nem javaslom, hogy ezt utánam csinálja, mert igazából így a gépet is el tudod rontani, meg akár még az elektromos árammal életveszélybe is sodorhatod magadat, úgyhogy én azt mondom, hogy ha egy kicsi bizonytalanság is van benned, akkor mindenképpen fordulj szakemberhez, egyébként pedig vedd figyelembe, hogy otthon mindent, amit a műhelyedben csinálsz, az csak is a saját felelősségedre csinálod, és senki más nem hibáztathatsz, hogyha valamit elrontasz otthon. A lényeg, hogy remélem, hogy hasznos volt ez a videó számotokra ismét. Hogyha így van, kérlek, nyomj egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!